Sziasztok! Sári Bridge vagyok. Ma Hajdunánás Ósajó-völgye felkészülési mérkőzés. Az Óz legutóbb a Diósgyőrrel játszott, és a Tiszóújváros a Diósgyőr ellen teljes mérkőzés játszott le. Kétszer 45 percet, akkor 1-3-ra kikaptunk a Tiszóújváros ellen 2-0-ás vezetés mellett. Sajnos a 20. percben a mérkőzés félbeszakadt, ugyanis a Tiszóújvárosi játékos megsérült, eltört a sípcsontja. Lakatos szerencsétlen belépését követően. Most viszont itt Hajdunánáson lesz a mérkőzés. Amit tudni kell erről a találkozóról az az, hogy a Hajdunánással már találkoztunk egy egyes osztályozó mérkőzésen, akkor itt Hajdunánáson 3-0-ra, majd 2-0-ra Ózdon megvertük őket. Most legutóbb decemberben játszottunk velük, 2025-ben, akkor megvertük őket 4-2-re az LKK Sportközpontban, most viszont itt Hajdunánáson kellene bizonyítani. Az Ózi csapathoz hűen fehér-feketéből öltöztem. Fekete-fehérbe akartam, de gondoltam a sütőnapokkal legalább egy fehér póló legyen rajtam. Nagyon fontos a mai mérkőzés, ugyanis Hajdunánás egy olyan posztot írt ki tegnap, hogy mi szeretnénk rajtuk behúzni a Tiszóújváros elleni mérkőzést, hogy azt nem játszottuk végig, ez nem igaz. Ez egy teljesen új mérkőzés, teljesen más mérkőzés, szóval nem, egyáltalán nem akarjuk rajtuk elővenni a Tiszóújvárosi meccset. Az egy szerencsétlen mérkőzés volt, innen is jobbulás a Tiszóújvárosi játékosnak. Minden fontos periódust fogok közvetíteni. Az Ósajó-völgye oldalán egyébként fent lesz előadásban, szöveges közvetítésben a mérkőzés. Lehet majd vetni, és itt is a mérkőzés követően van egy vlog formájában fel lesz töltve. Közel 2 órával a mérkőzés kezdet előtt érkezem meg a stadionba. Fogom elfoglalni majd azt a szektort, ahol majd én közvetíteni fogom a mérkőzés, és ahonnan nézni fogom, ezt majd ti is láthatjátok, hogy hol lesz. Videóra akarom menni, hogy a játékosok majd megérkeznek, és bejönnek a pályára Szala Ákossal, hogy megérkezik a csapatra, hogy ez lesz a cél. Úgy látom, nem csak én érkezem már, nem néhányan mennek a stadion felé. Ez az első, hogy ide jövök Hajdunánásra mérkőzésre. A legutóbbi mérkőzésen sajnos nem tudtam itt lenni az osztályozó mérkőzésen, most viszont ezt is bepótolom, igaz, csak felkészülési mérkőzés. Egyébként Hajdunánás, amit én láttam eddig belőle, nagyon szép hely, viszont kíváncsi leszek a stadionjukra, hogy milyen, ugyanis ők most jutottak fel egyébként az MB3-ba, ami még nagyon fontos. Az MB3 északkeleti csoportjába kerültek, ahol szintén az Óz is ott van. Ugye az Óz legutóbb 14. helyzet lett, a Sényőt miután megvertük, ugye előtte a Deacot megvertük, utána a Sényőt, és a Deacot 2-1-re, a Sényőt 4-0-ra, és ezután sikerült kiharcolni tulajdonképpen a belmaradást. A megy egyes osztályozón sikerült a feljutást kiharcolni a hajdunánási csapatnak, úgyhogy innen is gratulálok, meg az oldalról is gratulálok lett egyébként, és sok sikert nekik a mai mérkőzéshez, aztán hajrá Ózd! Leintettem egy autóst, aki segített az eligazolásba, elmondta, hogy itt kell menni a stadionba egyébként. Itt lesz bekötő út, én láttam ezt valahol messziről, de nem voltam biztos benne, úgyhogy megyünk be a stadionba, mert átjuk a beutat. Hát végül is feljutottam. Itt vagyok a közvetítői szektorban, a VIP szektorban, és innen fogom nézni a meccset, és fogom közvetíteni online is. Néha egy pár videó felvételt azért készítek, hát a sikerül 1-2 gólt elkapni.
Na, hölgyeim és uraim, végeztünk a meccsel, meg volt az interjú, meg mi egyéb, és most indulunk haza. Összességében, ahogy én láttam a meccset, amúgy nagyon jól játszottunk. Voltak hibáink, az első fél időben ez ki is jött, pontatlanok voltunk, de ettől függetlenül domináltuk a mérkőzést. A második fél időben jobban játszottunk, úgyhogy 0-2 lett a végeredmény, ami javunkra. Még mindig abban bíznak a hajdunánásiak, hogy majd a bajnokságban megvernek bennünket, sok sikert nekik. Én viszont köszönöm szépen, hogy velem tartottatok, jövök a következő vloggal majd hamarosan. Addig is szép napot kívánok nektek, és ezt a videót összevágás után közzéteszem. Sziasztok!